2146. Caprio temetését kizárólagosan livestreamen közvetíti a kulton.hu. Sziasztok, én Laskai Csaba vagyok, ez itt pedig a kulton.hu. Ma este végigvesszük DiCaprio úr összes Oscar jelölését, születésétől a haláláig. 1994. Mi a bánat eszi Gilbert Grape-et és családját? Caprio megválaszolja, de Oscar-talanul. Helyette elvitte Tommy Lee Jones. 2005. Aviator. Rendezte Martin Scorsese. De Caprio most sem viszi el az Oscart, pedig most jelölték először a legjobb férfi főszereplő díjra. Helyette elviszi Jamie Django Fox. 2007. Véres a gyémánt. Caprio fantasztikus, afrikai akcentusa nem ütközik ki a magyar szinkronban, sajnos. Azonban most sem kapja meg az Oscart, mert ismét egy fekete színész viszi el a díjat. Forest Whitaker, az utolsó skót király. 2014. Martin Scorsese másodjára, a Wall Street farkasa. Caprio elől elveszi Matthew McConaughey az Oscart. De tudom, mi történt valójában. Nem a Dallas Buyers Clubért kapta meg, hanem a törvény nevében ért. 2016. Leonardo DiCaprio visszatért, hogy elvigye az Oscart. De nem kapta meg. Matt Damon, Ment Expedíció. 2019. Caprio veszélyesebb vizekre vezet, hogy mindenképp megkapja az Oscart. Lars von Trier rendezésében elvállalta a dobókocka szerepét. 2024. A Hobbit remake. Peter Jackson bevallotta, nem tetszett neki az eredeti Hobbit trilógia, ezért újra forgatta. Mindegyik törpöt DiCaprio játszotta. 2025. Batman újra a filmvásznon.